Hello! Na most bentről jelentkezünk, mert kint hideg van, mint a picsa. És amúgy is a City Bike adott nekem egy ilyen kis szeretett csomagot, és ezt fogjuk most megnézni. Van itt ledes index, kormányfűtés, aksitöltő, telefontartó és minden boldogság. Kezdjük a történetet az elején, hát a világ indulásakor, amikor az Úristen megteremtette az egész Földet, még a dinoszauruszokon is, ilyen régi, sima, izzós indexek voltak. Ezen már igazából nagyon nincs nagy varázslat, ennek a legnagyobb része, amit kapsz azért, az mindegyik eljelzéses, tehát igazából tudod használni forgalomba, el tudod vinni műszaki vizsgára, stb. Nem fognak belekötni. És van a következő generációs történet, ez igazából széria motorokon, talán ilyen 1-2-3 éves motorokon van, azelőtt még mindegyik ilyen izzós vackot kapott. Ezek pedig a ledes indexek. Na most ledes indexből találsz olcsót, meg találsz jót. Nagyon nincs más választásod. Ez egy jó index, európai típus bizonyítványa van ennek is, tehát ezt föl tudod tenni a motorodra, el tudod vinni műszaki vizsgára, és nem tud belekötni se a rendőr, se senki. Azon kívül a fénye is sokkal erősebb, meg el van látva azért olyan feature-ökkel, amin mondjuk azon nincsen rajta, mint például azért, ha ez a része ugye erre világít kifelé, és pont annyira van túlhagyva, hogy van egy kis visszajelzésed neked is arról, hogy éppen merre világít, meg hogy világít egyáltalán az indexed. De ugye nem állunk meg ennyiben, mert ahhoz, hogy egy ilyen izzós indexet ki tud cserélni egy ledes indexre, hogy tud fejleszteni a motorra, ahhoz szükséged lesz pár dologra, amiket el fogok most mondani. Az első és legegyszerűbb történet, hogy ha upgrade-elni akarod a motorodat egy ilyen ledes indexel, ahhoz szükséged lesz legalább egy ilyen relére, ami már működik ledes indexel, mert ugye enélkül, ha csak az indexeket felteszed és összedugod, akkor igazából a gyengébb az ellenállása ugye a lednek, és emiatt az nem villogni fog, csak folyamatosan világítani. Igazából, vagy ha futófényes, ha nem futófényes, akkor is csak világítani fog. Lényeg a lényeg, hogy szükséged lesz egy ilyenre, rá is van írva, hogy plug and play, hogy ne legyél kretén, mert igazából a saját indexrelédet azt csak így kiveszed a motorból, aztán így beleteszed ezt, és akkor azokat felszerelted és működik. Hogyha nem találsz olyat, ami van a te motorodhoz, ebből az indexreléből, akkor szükséged lesz ezekre a cuccokra. Attól függően, rá is írva, hogy ez 25 voltig jó, az meg 10 wattig jó. Attól függően kell ezt kiválasztanod, hogy előzőleg az izzós indexed milyen áramerősséggel működött. Mert tök jó lenne, hogyha egy ilyen index beszerelésével nem basznád tönkre a motorodnak az elektronikáját. Úgyhogy ezért nagyon fontos, hogy jót válasszál ki magadnak. Figyelj, van a hátulján kapcsolási rajz is, meg amit szeretnél, úgyhogy igazából, ha érzel hozzá affinitást, akkor meg tudod otthon is csinálni, ha meg nem, akkor inkább vidd el egy szerelőhöz, aztán felszámol egy órát, aztán behetsz tovább boldogan a motoroddal, anélkül, hogy kigyulladna rád az egész a picsába. De mindjárt ki fogjuk bontogatni az egészet, aztán lepróbáljuk, megnézzük így fényerőre, ilyesmire, meg úgy nagyjából, hogy ezt hogy kell összetenni, mert akkor már kapsz egy alapképet arról, hogy ennek hogyan kellene működni. De előtte még megmutatom ezt a kis vackot, mert erre tök kevesen figyelnek, ez egy rendszámtábla világítás, de ledes, és ami a legfontosabb, hogy amit nagyon keveset találsz, hogy ez is eljelzéses, tehát viheted vele műszakira a motort, mehetsz vele forgalomban, nem piszkál a rendőr, meg senki, ezek tök jó cuccok, apró pénz, aztán egy kicsit flottabb lesz tőle a paripád. De hogy nem mondjátok rám, hogy irigy vagyok, itt fogjuk együtt kibontani ezeket a vackokat, aztán majd meglátjuk, hogy lesz, hát nem egy nagy mutatvány. Igazából borzasztóan jó van ez megcsinálva. Ezt így lehajintjuk. Ott van benne, hogy látod, hogy nem látod, nem látod. Mert itt van a LED, és ott van rajta E24, európai típus bizonyítvánnyal rendelkezik. 12 voltos, tehát baszhatod rá a motorodra. Hozunk majd egy aksit, aztán megnézzük. De még előtte kibontom ezeket is. Hát ezek a Paraxite cuccok, ezek mindig jók amúgy. Jó márka, jó minőség. Én ezeket szeretem. Mindjárt meg is mutatom.
hogy azért ezen látszik, hogy ez egy borzasztó quality cucc. Ott van benne kis Parasite-nak a kis logója is, marha faszán néz ki. Kvázi 2 kábel bekötöd, aztán puszpá, de mindjárt megnézzük, megmutatom, csak rátesszük aksira ellenállás nélkül, meg ellenállással is, aztán látjátok, hogy milyen probléma merülhet fel, meg milyen nem. De előtte még kibontjuk ezt az RMS cuccot is. Egyébként, milyen jó fejek, adnak hozzá plusz izzót. Nyilván, mert ezek nem bírnak úgyse annyit, mint a ledesek. Egyébként az RMS sem egy rossz márka, én azt mondanám, hogy ilyen középkategóriás. Használni használható, nem olyan rosszak, de azért nem is a világ csúcsa. Eljeles, fasza, minden működik, úgyhogy világbajnok. Hozok egy jaksit, aztán megnézzük a cuccokat. 2 hours later. Na, miután idehoztam a kedvenc aksimat, amin azért van kitakarva felirat, mert a jászplasztik még nem szponzorál, úgyhogy nem érdemlik meg, hogy lássák, hogy ez JP-s aksi. Megnézzük első körben ezt a ledes rendszámtábla világítást, mert igazából erről van a legkevesebb beszélnivaló talán. Úgyhogy mindjárt rá is csatlakoztatunk, aztán láthatjátok, hogy igazából nincs ezzel egy ilyen nagy történet, de viszont borzasztó jól világít. Faszán erős a fénye, viszont tök jól kitakarja ugye a búra, hogy azért a mögötted levőt nem fogod elvakítani, úgyhogy azért tök jól látszik majd a rendszámtábládnak a világítása. Meg hát ugye maga a rendszámtáblád is. Na, első körben megnézzük ezt az egyszerű izzós indexet. Én most motorhéján relét nem kötöttem be, úgyhogy itt villogás nem lesz, az már biztos, de viszont meg tudom mutatni, úgyhogy itt szépen összekötözgetem nektek. Esküszöm, hogy sikerülni fog, hogy így világít. Nem az igazi, de világít, faszán. Meg nyilván indexelne is, hogyha indexelne. Na de, nézzük meg a ledes indexet. A ledes index bekötéséhez, ugye már, amit az előbb mondtam is, hogy szükség van egy ilyen ellenállásra, attól függően, hogy milyen volt a motorotokban. Most igazából ezt nagyon nem tudod elszúrni, mert ugye a legtöbb indexnek, bekötésnek ilyen a vége, ez a kis, mindjárt ha bezoomol, akkor meg tudom mutatni. És ugye az ellenállást azt meg úgy kötöd be, hogy ennek van egy ilyen vége, amiben beledugod az index végét, meg van egy ilyen, ami konkrétan úgy néz ki, mint az index vége, tehát ezt nem fogod tudni összedugni. Tehát az első lépésen már túl vagy. Második lépés, ugye színnel kell összekötni, tehát ha kiáltod a 8 általánost és éppen pont nem vagy színvak, akkor ez is menni fog, én bízok benned. Összedugod a pirosat a pirossal, most figyeld meg majd, hogy nekem meg nem fog menni. Meg összedugod a feketét a feketével, tehát akkor már túl vagy a második körön is, már szinte a végső stádiumban vagy. És ugye majd ezt a részét kötöd rá a motornak a kiálló kábeleire, így be van kötve az ellenállás is a rendszerbe. Na és igazából akkor így látszik, hogy a izzósnak konkrétan ilyen fénye van, azért nem a legjobb, de azért nem is ilyen elviselhetetlenül rossz. És akkor itt van ez a jó kis ledes történet, azért ezt így meg lehet nézni. Ez öcsév, ezt Sopronba indexelsz, ezt még Iregyházán is látni fogják. Nekem borzasztóan tetszik, hogy itt a hátulját ezt pont annyira hagyták hosszabbra, hogy te is látod, hogy valóban működik az index, meg úgy alapvetőleg az egésznek. A kamera nem adja úgy vissza, de egy sokkal szebb, meg erősebb fénye is van. Nyilván élettartamra is sokkal jobb, mint egy ilyen hagyományos izzós történet, meg fényerőre, mindenre is sokkal alkalmas. Én azt mondanám, hogy sokkal alkalmasabb, sokkal láthatóbb vagy a forgalomban, mint egy hagyományos indexel. Úgyhogy igazából ennyi, amit én az indexekről el szerettem volna nektek mondani. Köszönöm a City Bike-nak, hogy betámogatta ezt a videót és kölcsönadott ilyen jó kis cuccokat, hogy meg tudjam nektek mutogatni. Szóval, ha váltanál ledes indexre, én azt mondom, hogy érdemes váltani ledes indexre, viszont tudjad, hogy kellenek hozzá olyan jó cuccok, vagy olyan jó cuccok. Ha maradnál a hagyományos izzósnál, akkor vegyél RMS-t, mert ahhoz jár pluszba izzó. És akkor majd a kövi részben átbeszéljük még az aksi töltőket, a kis fűthető markolatokat, telefontartókat és ilyesmiket. Addig meg hello és bello!